Sziasztok, én Renátó vagyok, és ez itt a kezemben a Huawei Pura 70, a Huawei új Pura szériájának belépő modellje. P-széria az mostantól Pura, megtartva a megszokott stílusjegyeket, a komoly kamerás képességeket és a minőségi prémium dizájnt. A telefon elég különc. Az amerikai szankciók miatt nem férnek hozzá a legfrissebb hardveres és szoftveres lehetőségekhez, így a 400 000-es árban nem fért bele az eSIM, 5G, a Google szolgáltatások és a rendszer chipje is egy kevésbé modern kínai fejlesztés, de a Huawei így is nekifut minden évben. Lássuk, hogy milyen lett idén a Huawei Pura 70. Kezdjünk! A kicsomagolás itt még eléggé old school, ugyanis minden van a dobozban. Felül a telefon fogad egy papírba csomagolva, alatta a SIM-tű, egy kisebb doboz, rajta egy elég érdekes átlátszó kemény hátlapi tokkal, ami a telefon sarkait és a hátlapját védi, valamint van pár füzetecske, illetve van egy USB-A to USB-C töltőkábel, valamint egy hozzávaló 66 wattos Huawei töltőadapter. A doboz tartalmára tehát nem lehet panasz. Nézzük meg a telefont. Nálam a fekete színben járt, elvileg ebben az egy színben lesz kapható idehaza, bár a gyártó grafikái alapján fehér is van belőle elvileg. A kialakítása az zseniálisan jó, hogyha vakteszten próbálnám, tuti a legjobb telefonok közé tenném. Van súlya, nagyon kellemes a fogása, és egyszerűen érezni rajta a prémiumságot. A hátlap az ilyen texturált felületű, ezt nagyon jól megérinteni, simogatni. Azt hittem, hogy üveg, de kiderült, hogy nem. Elvileg műanyag, ami durva, mert tényleg eszméletlen jó simogatni. Tényleg nagyon jó. Eléggé meglepődtem, amikor olvastam, hogy ez műanyag, mert ennyire jót még nem láttam soha. A gombok azok a jobb oldalon vannak, az ergonómia az remek, szuper kézben tartani a telefont. IP68 por és vízálló besorolást kapott, így vízbe merüléstől sem kell félteni. Az előlapot egy új generációs Huawei Kunlun üveg védi, amire azt mondja a gyártó, hogy szuper tartós, nagyon ellenáll az eséseknek, de én ezt nem próbálgattam, bár a Huawei mondta, hogy próbáljam ki, hogy itthon lejtem a parkettára. A kijelzőn egyébként van egy plusz fólia is gyárilag. Hogyha szemből nézzük, láthatjuk, hogy teljesen sík most a kijelző, illetve hogy nagyon vékonyak a kávák, ami remek. A kijelző 6,6 hüvelykes képátlót kapott, LTPO OLED technológiájú, és a felbontását tekintve 1,5K-s. Van HDR támogatása is, és az LTPO-nak köszönhetően 1 Hz-ig is le tud menni a képfrissítés, és van Always On Display is. A megjelenítő nagyon szép, éles képet ad, 460 ppi, és szépek a színek is, jó a HDR megjelenítés is. A fényerő 2500 nit maximum, ami HDR tartalmaknál elég, és kültéren is elég a fényereje, de érdekes módon, hogyha videózol vagy fotózol, gyakran levesz a fényerőből, amit nem értek és zavaró. Összességében a kijelző remek, zászlóshajó szintű, panaszom nincs rá. A kijelző alatt van az új lenyomatolvasó szenzor, ez jól és gyorsan felold. A hangzás természetesen sztereó és nagyon szépen szól, hangos is és van basszus is. Hardware. Itt kezdődnek a gondok. A Huawei nem fér hozzá a fejlett amerikai chip technológiákhoz a szankciók miatt, így egy kínai High Silicon Kirin 9000 S1-es chipje teljesít benne szolgálatot, ami bár egy egyéves chip, de már jó pár éves 7 nanométeres technológián készül, a mai zászlóshajó csipek pedig 3-4 nanométeren készülnek. 12 GB RAM van mellé pakolva, és 256 GB-s UFS 3.1-es tárhely. A szűk keresztmetszet az a chip. Hogyha megnézitek a benchmark eredményeket, hát elég messze van a csúcskategóriától, sőt, még a középkategóriás telefonoktól is sok esetben elmarad. A Snapdragon 7-esek is erősebbek és takarékosabbak nála. Egy Galaxy A55-ös szintjén van az ereje a benchmarkok alapján, csak az a telefon az kevesebb, mint fele ennyibe kerül. Na, ez a problémám vele. Mivel 7 nanométeres, azért melegszik is, de stresszteszt az érdekes, 69%-os stabilitással hozta le, de amúgy 100% lenne, csak a 19. körben valamiért leesett a tempó, aztán a végére visszaugrott. A telefon egyébként alapvetően gyorsan és jól futtatja az oprendszert, a használati élmény jó, az animációk is olyanok, hogy nagyon gyorsnak érződik minden. Egyedül ott vettem észre az erőhiányt, hogy a fotók után még másodpercek mire feldolgozza, például egy portrékép vagy egy éli kép esetén.
Játékok viszont jól játszhatók, közepes beállításokkal az Asphalt Legends is szépen simán fut, ezzel nincsen gond. Adatkapcsolat terén sem kapjuk meg az új technológiákat, hála a szankcióknak. Nincsen eSIM, nincsen 5G, Wi-Fi-ből is csak a 6-os van maximum, és Bluetooth-ból is a 2020-ban bejelentett 5.2-es van benne. Nyilván ezek nélkül is lehet élni, és a mindennapokban ezek csak kicsit észrevehetőek, de azért fontos megemlíteni, mivel a konkurensek ennél jóval olcsóbban is kínálják ezeket. A hívások minősége, valamint a GPS és a térerővel viszont minden rendben volt a teszt során, a telefonságával nincsen gond. Aztán folytatódik a nehézségek sora, nincs Google, HMS fut a készüléken, és Android 12 alapú Android az alapja, ugye, amikor már lassan a 15-nél vagyunk a nem szankcionált gyártókkal. Így azért a legújabb dolgokról teljesen le kell mondani, illetve nincsenek meg a mostanában divatosnak számító Google AI szolgáltatások, mint például a szövegösszefoglalás, élőfordító vagy Circle to Search, de képszerkesztő az egyébként van, tárgyat vagy szemét ezt le lehet radírozni a képről, illetve van Huawei Lens is, ami hasonló, mint a Google Lens, valamint van Huawei AI asszisztens is, a Celia, de ez ugye magyarul nem érhető el, és nem is olyan okos, mint a Gemini. A Huawei App Gallery az már egyébként eléggé felfejlődött, rengeteg app elérhető, igazából nem szenved hiányt a felhasználó, a többi app pedig APK-val letölthető, segít is benne a telefon, maximum egy kicsit trükközni kell, hogyha mondjuk az ember Google szolgáltatásokat használna. De mindenre van saját megoldásuk, például van saját felhőszolgáltatás is, mindenből van Huawei-es. Szóval igazából teljesen használható, csak egy kicsit több energiát kell beletenni, mint egy GMS rendszerű telefonnál. Az MUI felület egyébként jó, a használat az kellemes, gyors, van lebegőablak is a multitaskinghoz, tényleg simán fut az egész, remek használni, és egyébként elég jól személyre is lehet szabni, van témaáruház, tényleg van minden. A frissítéseket nem tudni, hogy meddig kapja, de egyelőre gyorsak vele, október elején a szeptemberi biztonsági frissítés az már rajta van. Ami viszont nem jó, hogy rengeteg szemetet ajánl. Nézzétek, tele van mappákkal a telefon, bennük egy rakat szemét alkalmazás, ami azért igencsak zavarja a szemem, főleg 400 000-ért. Nézzük az üzemidőt. A telefonba egy 4900 mAh akkumulátor került. Az üzemidő az átlagos, másfél napra lehet vele tervezni. A PC Mark üzemidő teszten elért idő is az átlagot hozza, de érezni, hogy a chip erő per takarékosság aránya nem olyan jó, mint a modernebb variánsoknak. A Pura 70-et lehet 50 wattos vezeték nélküli töltéssel is tölteni, valamint 66 watttal vezetékesen, illetve van visszatöltés is a hátlapról, sőt vezetékesen is tud visszatölteni más készülékeket. A teljes feltöltés nálam 45 perc volt, ami jó, gyorsan tölt a készülék. Külön jó pont, hogy a hozzávaló töltő a doboz része. Jöjjenek a kamerák, ami a P szériánál azért mindig elég erős. Van egy 50 megapixeles elsődleges, fizikailag változtatható rekesszel, egy 13 megapixeles ultraszéles és egy 12 megapixeles periszkóp telefotó 5-szörös nagyítással. A selfie kamera az 13 megapixeles. Az ultraszéles autofókuszos, így makrozni is tud. Az Ultra Lightning X-Image képfeldolgozó pedig a háttérből segíti a szenzorokat. A kamera app egyébként egyszerűen használható, érthető az elrendezése. Az érdekes dolog itt a Pro módnál levő rekesz értékváltoztatás, ez ugyanis f/1.4 és 4.0 között fizikailag változtatható. Ezzel például a háttér élességét lehet szuperül variálni, fizikailag, nem pedig szoftveresen. Na, de nézzük a kamerákat, nézzük milyenek a fotók. Az elsődleges felvételei remek minőségűek, ezek zászlóshajó szintet simán hoznak, minden téren, színek, vonalélesség, részletesség és a zajszint is remek. Van kétszeres szenzorzoom lehetőség, a fotók így is szuperek. Az ultraszéles képei is igencsak jók, és nagyon nagy a látószög is, persze a részlet kevesebb, de remek fotók ezek is. Makrót is lehet vele készíteni, szuper minőségben. A telefotóval készült fotók kiválóak, 5-szörös nagyításban, minden szempontból nagyon tetszetősek. 50-szeres a max zoom tartomány, de alapból a 10-eset ajánlja még fel,
Ez ugye digitális zoom az 5-szörösön felül, de ez még egészen jól használható némi részletvesztéssel. A portrék minősége is kiváló, 1, 2 és 3-szoros nagyítást ajánl alapból a telefon, mindegyik jó háttérelmosással dolgozik, és az elmosás stílusát egyébként többféle variáció közül lehet kiválasztani. A selfie is jók, jó színekkel, jó részletességgel és remek dinamikával dolgozik. Éjszaka automatikus éjjeli móddal gyorsan készülnek a képek, elég jól eltalálja az egyensúlyt, a zajszint rendben van, tetszenek ezek a fotók. Összerakom összehasonlításképp az iPhone 15 Pro fotóival, hát a Huawei jobb szerintem. Az ultraszélesnek remek a dinamikája, és jó a megvilágítás, viszont elég szemcsések, elmosodottak a képek. A telefotó, ha van elég fény, egészen jó képeket készít, ha nincs megvilágítás, akkor szemcsés, elmosodott, mint az ultraszéles. Videók terén 4K 60 képkocka a maximum az elsődlegesnél, telefotónál és a selfie-nél, az ultraszéles pedig 4K 30-ra van limitálva. A videók alapvetően jók, a színeket eltalálja, jó a dinamika, jól is stabilizál, de van némi képzaj. Séta közben is rendben van a stabilizálás. Az ultraszéles felvételei nappal teljesen jók, egy ultraszélestől ezek nagyon szép felvételek. A telefotó jól stabilizál, és tetszik a felvétel minősége, igaz, zajosodás megfigyelhető néha. Éjszaka az elsődlegessel jó videók készíthetők, minden látszik, a zaj pedig még kontrollált. Az ultraszéles felvétele sokkal zajosabb, itt is látszik minden, de én ezt nem használnám. A telefotó viszont itt elvérez, brutál zajos felvételeket kapunk vele. Nos, nézzük az értékelést. Remek kialakítás, tényleg az egyik kedvencem fogásra, érezni rajta, hogy nagyon ott van, és nagyon kellemes a hátlap felülete is. A kijelző jó, éles, szépek a színek, fényerőben kívánnék csak többet neki. A kamerás képességek is nagyon jók, tényleg nappal zászlóshajó szintűek az összes szempontból, éjjel pedig az elsődleges az, ami kiemelkedően jó. A hardware viszont a konkurensekhez képest sokkal gyengébb. A mindennapi használatot ugyan ez nem igazán befolyásolja, de azért hosszú távon lesznek ennek hátrányai. A szoftver az pedig nélkülözi a Google szolgáltatásokat, az új AI funkciókat, ahogy hiányzik az eSIM, valamint az 5G támogatás is. Üzemidő terén átlagos, és a töltés is átlagos a kategóriájában, csak a kategóriáját nehéz meghatározni, mert a telefon 400 000 forintos ajánlott fogyasztói áron került a polcokra, azaz zászlóshajó az árazás, de a hiányzó funkciók, valamint a maximum középkategóriásnak nevezhető hardware azért eléggé árnyal rajta, emiatt én egyáltalán nem tartom zászlóshajó telefonnak. Ezen az áron én nem tartom ezt a telefont jó ételnek, és csak akkor tudom ajánlani, hogyha Huawei fan vagy, hogyha Huawei-t vennél továbbra is, és ennek a telefonnak a tudása neked megfelelő. Én bízom benne, hogy a Huawei egyszer újra hozzáférhet majd a most tiltott komponensekhez, és akkor pik-pak nagy konkurenciája lesz a többieknek, tudnak ők telefont csinálni, csak jelenleg hátra van kötve a kezük. Te mit gondolsz a Huawei Pura 70-ről? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm még egyszer is, viszlát a következő videóban, sziasztok!